végén előtt. De hasonlóan nagy meglepetés volt Lars Frölander helytállása. Az, hogy a svéd legenda még mindig itt tud lenni, bár egyszer már visszavonult néhány évre, de aztán visszatért a medencébe, és nem akármilyen színvonalon teljesít. Korotiskin fehér sapkában alulról a harmadik pályán, ő az, aki az első fordulóhoz elsőként fog érkezni. Aztán Martin Spitzer és Iván Lengyer mind a ketten inkább 50-esek, nem biztos, hogy jól bírják majd a táv második felét. Az biztos, hogy Korzsenyovszki a második 50-en fel fog jönni. De Lars Frölander is jön fölfele, Korotiskin nagyon-nagyon biztosan vezet, akkor, amikor még hátra van 10 méter, és hajrázik a svéd, ott középen a sárga sapkás Frölander. Korotiskin nem tudja utolérni, Korzsenyovszki a második, és Frölander a harmadik, 52-10, ott megközelít idei legjobbját a ranglista vezető Jevgenyi Korotiskin. Aztán jön két tizedes hátrányban Korzsenyovszki, majd Lars Frölander. Délelőtt az előfutamban nem adott ki mindent magából Korotiskin, és még most is vannak tartalékai. Érezhető volt ezen az úszásán, bár gyorsan kezdett. Iszonyatos, hogy milyen izmaik vannak.